Kaposvár, a láthatatlan erősség. A Zselic lágy lankáinak tövében, a Kapos folyó partján a hagyomány szerint a Somogyi dombság 7 dombján jött létre Kaposvár, az egykor dicsőséges Róma városát idézve. A Zselicség Kaposvár területére eső részén 5 vízfolyás is torkolt a Kaposba, ezzel olyan mocsaras völgyet hozva létre, mely stratégiai szempontból nagyszerű helyszínként kínálkozott a várépítéshez. A 14. században először a vár téglából készült lakótornya épült fel, majd ezt követően a belső várfal, aztán a palota. Az építményt a 15. században is többször átépítették. Egy külső téglafallal és újabb tornyokkal erősítették meg. Így jött létre a pompázatos téglavár, melynek ma már csak csekély romjai emlékeztetnek egykori dicső múltjára. A szilárd falazatú vármagot egy szigeten hozták létre, melyet vizes árkokkal választottak le a gátakkal felduzzasztott Kapos partjához vezető útról. Ezeknek az így létrejövő szigeteknek földdel tömött, kívülről rőzsefonattal font és agyaggal betapasztott palánk erődítései voltak, melyeken gerendákból ácsolt kapuépítmények biztosíthatták az átkelést. A várból kijövő út egyenesen Omak községbe vezetett, ennek a falunak a helyén alakult ki aztán később a város magja. A Kaposon átkelni csak a vizet felduzzasztó gátakon lehetett, melyek vámszedő helyként működtek Omak és Kecel térségében. Ezek a gátak kiváló adottságú helyek voltak vízimalmok létesítésére. A vár virtuális elméleti rekonstrukciója a 15. század végén ábrázolja az erősséget. Ekkor Újlaki Lőrinc herceg volt a birtokosa, aki fellázadt II. Ulászló ellen, ezért a király parancsára 1494-ben Drágfi Bertalan a várat elfoglalta. Erről az eseményről Antonio Bonfini, a híres Magyarországon tevékenykedő itáliai humanista történetíró így számolt be művében. Amikor a katonák átkeltek a 3-as vízesárkon, nyomban elkeseredett tusába bocsátkoztak, majd az utolsó sáncot is elérve véres közelharcot kezdtek. Ekkor az ellenség puskapora véletlenül meggyulladt, és a hirtelen támadt tűzvész megemésztette a muníciót, az élelmiszert, a kerítést, és kikezdte magát a várat is. A lőrincpártiak megijedtek, jelezték, hogy megadják magukat, ha kegyelmet kapnak, mire a jószívű kapitány parancsára mindkét fél tüstént szavát adta, abba hagyta a verekedést, kinyitották a kaput, és mindannyian nekiláttak, hogy a várat megmentsék a tűztől, és elfojtsák a lángokat. A várnak ez volt az első és utolsó komolyabb ostroma az oszmán hódításig, mely 131 évre szakította ki a területet a Magyar Királyság kezéből. Az erődítmény sorsa első Lipót király parancsára pecsételődött meg. 1702-ben megszüntették a vár katonai jellegét, és lerombolták a sáncait. Majd a következő évtizedekben fokozatosan lebontották az uradalmi központtá vált vár téglafalait és tornyait is. Ma csupán csekély romok őrzik dicső emlékét.